Ezt a mai videót, srácok, az easygeese.com támogatta, mindent megtaláltok a leírásban. Pár dollárból gyakorlatilag pörgethettek játékokat, és ha van egy kis szerencsétek, akkor bele is húzhattok valami nagyba, de hogyha úgy vagytok vele, hogy nem akartok szerencsét próbálni, hanem csak szimplán szeretnétek egy játékot, akkor ezen az oldalon ugyanúgy megvehetitek, nem muszáj pörgetni, nem muszáj rábízni magatokat a szerencsére. Nézzetek rá, ha úgy gondoljátok, szigorúan 18 pluszos ez az oldal. Na szevasztok srácok, üdv mindenkinek ebben a mai draftos videóban. Rég volt ilyen szitu, de csináljuk, mondtam, hogy néha jönni fognak ilyen kis draftos szituációk. Úgyhogy hadd szóljon a mai nap, ahogy az indexképből is fantasztikusan látjátok, egy, hát a leggyorsabb sprinter draft, vagy a leggyorsabb draft, nem tudom, hogy fogom elnevezni. A leggyorsabb draftot fogjuk megcsinálni, ez még nem volt idén, és megpróbálok nem úgy játszani, ahogy szoktam, megpróbálom ezt a futós játékot tolni, amit mindenki tol, átállni egy olyan egyéni taktikára, ahol futnak mind a mérgezettegér, és én is erre fogok ebben a videóban játszani. Na de hát a lényeg, skacok, ugye minden egyes lehetőségen azt a játékost kell választanom, akinek a legtöbb a pésze, be is fizetjük a Dellát, és hadd szóljon. Felállás szerintem kedvemre választok, ez a holding talán a legizgalmasabb számomra. Nézzük a kapitányt, aki nem lesz más, mint egy Gareth Bale, nem a legjobb, de nem is a legrosszabb. Egy RV után akkor érkezünk csatár pozícióba, valami nagyon gyors állatot adjál nekem, Immobile Aguero páros. Hát az Aguero-ben sosem csalódtam eddig még, szerintem ha kifeszem, szintén nem fogok. Baloldali futó játékos, hát ha ott egy Bappé, akkor nincs mit tenni, ennél nagyon nem találsz gyorsabbat, nagyon-nagyon ritkán, úgyhogy a left winger pozícióban egy Kylian kolléga. Hát egyelőre három liga, három pozíció, nem állunk a legjobban. CM kártyánk, talán ikon is lehet, nincsen ikon, viszont a leggyorsabb az egy Frankie de Jong, a maga 79-es futási sebességével. Oké, következő CM. Ez egy N'Golo Kanté, nem egy rossz választás. Itt azért van egy icipici link, és a CDM pozícióban nagyon kéne egy ikon, egy gyors ikon nekünk. Nagyon nagy a baj, ugyanis ez egy Mbappé lesz. Hogyha Zanettit tudtuk volna, ha nem az Mbappé van itt, akkor a Zanettivel egészen jól összefogta volna az itt, de így sajnos 95 pész Mbappé-t kell választani. Hűha! Van baj, chat, van baj. Baloldali szélső nem lesz más, mint egy Schulz, 93 pész. Az egyik center back az a Diallo. A poént azt nem nyomom be most, pedig be lehetne. A jobb oldali védőnk a Marquinhos. Egészen jó ez a lap. Ugye van egy PSG-s zöld linkünk is, és a jobb oldal pedig vagy a Hatheboer, vagy a Ricardo Pereira, hát egyike sem vagyok előre. Bár mondjuk, hogyha Frankie ott marad, akkor az a Hatheboer ez jó lehet. Egy hetes kemisztrire, úgyhogy szerintem akkor maradok is ennél a Hatheboer kártyánál. 90 pésszel. Remélem nem hibáztam bele, ha belehibáztam, akkor bocsánat mindenkitől. És kacok, nagyon fontos megemlíteni ennél a videónál, hogy ezt a tartalmat is, mint ahogy nagyon sok másikat is, természetesen a White Shark szponzorálta, és ezzel együtt hoztunk nektek egy nyeremény játékot is. Nyerhettek egy fülhallgatót, illetve egy billentyűzetet. Nincs más dolgotok, skacok, mint a White Sharknak az Instagram oldalára dobni egy lájkot, ezt teszem természetesen a leírásban. Illetve fel kell iratkozzatok az én, illetve a White Sharknak a YouTube csatornájára, nyilván az enyémre valószínűleg fenn vagytok, az övékre még lehet, hogy nem. Hogyha ezt a három dolgot megtesztek, akkor benne vagytok a kalapban, és ti lehettek a szerencsés nyertesek egyike. Nem tudom, azt hiszem egy hét múlva lesz a sorsolás, tehát ez a videó kimenetele után egy héttel. A nyerteseket pedig Instagramon fogjuk értesíteni, vagy én, vagy a White Shark. De lehet, hogy én ezt megbeszélem velük, a lényeg, hogy értesítve lesztek, hogyha nyertetek,
onnantól pedig majd nyilván az adatokat meg kell adnatok, és a többi, és a többi. Oké? Okay? Hajrá, hajrá! Menjünk a padra! És folytassuk ott, ahol elkezdtük. Hát ez egy Marez, ami nem is rossz, mint leggyorsabb kártya. Ugyanis akár az Aguero-val még tud is alkotni egy jó kis kombót, és kapunk egy kis chemistry-t, ez sose baj. Menjünk tovább. Hoppá, hoppá, hoppá! Kapunk itt ikonokat, na most, hogyha Lehmannnál a divet nézzük, vagy a divingot, vagy a speedet, sem főzi le a Barnes-t, de az a baj, hogy még nem is a Barnes a legjobb, hanem a Mo Salah, ami megint egy nagyon-nagyon rossz választás. De hát a leggyorsabbakat kell pikkelni. Sajnos nem az igazi. A következő pikkünk egy Alex Telles, aki nem tudom, hogy befér-e. Hát beférhet. Így mondjuk a Schulz helyére simán bejöhet, és ezzel is nyerünk 7 chemistry-t. Nagyon jó. Hopp, egy kapus elmaradt közben, most nézem. Itt a speedet fogom nézni, és kacolok. Ami az Onanának 65. Hűha. A következő kártya az nagyon-nagyon-nagyon nagy sajnálatomra a Fuenza bánat leves, 80 vagy 96 futási sebességgel. Aztán megyünk egy Rodrigóra, sajnos ez sem a legeslegjobb pick. A következő választásunk nem más, mint egy Cristiano Ronaldo, de még mini nem az igazi. Mondjuk alapból se estek a nagyon jó lapok. Alapból lehetett volna egy nagyon jó draft, szóval a középpályásokkal még kéne alakítani valamit, ez egy Salibur 87-es pésszel. A következőbe dobhatna egy ikont, nagyon sok ikont dob, és hála Istennek megment minket a Ronaldinho, majdnem a Rodrigo elvitte a prímet, de így, hogy ugyanannyi a pész, gyakorlatilag pikkelhetjük a Dinit, ami nagyon jó nekünk. Méghozzá azért, mert én be is fogom azon nyomban tenni ide a Franky helyett, az Aguero ezzel maxos, és egyenlőre ennyi. Az utolsó pikkek egyike a Walker, ami nem jó, vagy az, vagy a Jordi Alba, ami szintén nem jó. Oké, okay. És az utolsó védőnk, akkor a Jordi Alba lesz, a kapuban pedig nem lesz más, mint egy 50-es futású, hát speed, de rendelkező Grant. Szerintem ennél többet nem tudok tenni. Hát van egy pár tízes linkünk. Van egy-két hetes, és a kapusunk, illetve a... bárhogyha a Kantét... Hát jól van, skacok. Lehet, hogy ebből lehetett volna még valahogy jobbat is varázsolni. Hát egy win kell, srácok, és akkor gyakorlatilag meg is van a challenge. Úgyhogy egy win a cél. Hadd szóljon. Hát az ellenfelemben minden is van. Egy Icon Moments támadó trió a középpályán, a Zanetti fog szűrni egy Icon Moments Barézivel és egy második Inform Van Dijkkal. Noskacok, hát hogyha ezt a meccset behúzzuk, felülök, akkor hivatalosan is totálisan megvan ez a challenge, és hivatalosan is én vagyok. Flash a villám. Hú-hú. Na gyerünk! Babu. Így is van. Így is van. Aguero. Kanté! Kanté! És elpöcköli! A fiatal francia zseni megmutatja, hogy miért van a keretben. 18. perc Aguero-val. Ketten együtt. Nagyon szépen okosan megcsinálják. És a nagyon flegma ballábas pöckölése, kérem szépen, vezetünk is. Az első gól. 18 percet kellett hozzá várni. Szuper 1-0. Nek a csávó, nem baj. Dini. Próbálj, még egyszer, Dinho, nagyon jó volt a lövés. Mbappé nem fér el. Pedig aztán megyünk ám, gyerekek, nagyon-nagyon erősen előre. Dini. Dini. Ú, de jó csinálod, ő az a Dinho lap. Nagyon, gyerekek.
Nem véletlenül 15 millió sárgalap. Teljesen jogosan. Micsoda? Piros lap ezért? Haló? Most ez komoly? Jó napot kívánok, EA Sports. A szemüveg azért úgy látom megint bemaradt az öltözőbe. A Kylian Mbumbét. Zanetti. Futa még tud. Sajnos beragad a védő. Eusebio és gólt rúg. Egy-egy. Semmiből. Hát skacok. Iskolázzuk az ellenfelet. Kérem szépen 11 helyett 10 emberrel is. Egy kaput talált lövés. Ezt hiszem nem kell megmagyaráznom. Ez mindig megtörténik vele minden egyes mérkőzésen már gyakorlatban, úgyhogy nincs is ezzel baj. Kanté, az legyen meg. Nincsen meg. Akkor az legyen meg. Az sincs meg. És az teljesen szerencse gól. Kétszer szereltem a támadás közben. Nem is értem, hogy a labda hogy nem volt nálam. Vissza fogom nézni, mert nem értem, hogy azt hogy nem vettem el. De mindegy, hát akkor 2-1. Második kapura lövés az el. Ne, harmadik, bocsánat. Ez kicsit magas. És melkassal, a Walker melkassal átveszi a Ter Stegennek a laszt is, sajna majdnem, nem baj. Mennyi Bumbé? Úgy igaz. Óriási labda. Mappé beüti. Bebizony. A skill, gyerekek. Ez. Q-duplavét megnyomtam, meg tudtam találni azt a két gombot, utána meg nem volt nehéz dolgom igazából, hát igen, az öreg pész. Ilyet is lehet látni, még meg is nyerem a meccset gyorsan. Walker, visszapattan a sráchoz, nyomja még egy Y-tesi ehhez ért, ez így igaz. Nagy a baj, nagyon nagy a baj, és természetesen ott marad a labda, szokás szerint 3-2, quality mérkőzés egy quality gameplay-jel. Csodálatos. 3-2. Szabálytalan. A Ronaldo. Szed ki, öcsi. 3-3. Cristiano. Óriási gólt rúg. Az viszont nagyon jó lehet. Fuenduzuela. Ronaldo nem tudok sajnos előrébb jutni, a Kanté viszont mehet. Ronaldo! Nagy a csel, Ronaldo balos! Balos bomba! 4-3, szép játék, okos játék bizonyám. Vége a meccsnek, hát egy 4-3-as győzelem. Egy nagyon-nagyon-nagyon fos mérkőzésen. Bár a gameplay borzasztóan rossz volt, remélem élveztétek azért ezt a kis draftot. Igyekeztem azért valamennyire a futást kihasználni, annyira nem sikerült, főleg a Dinyónak a kiállítása után nem sikerült. Sajnálom, hogy ő kiállt így a meccsnek az elején már. Nem gondolom, hogy piros lapot ért az a belépő, elkéstem ezt tény, de szerintem egy sárgalapos megmozdulás volt. Élveztétek ezt a kis leggyorsabb draftot, hivatalosan is én vagyok, Flash a villám úristen. Hogyha élveztétek, ne felejtsetek el dobni egy lájkot, kacok, illetve a feliratkozás gombot is megtaláljátok alul. Facebookon pedig követhettek, minden hétköznap délután 4-től streamelek. Hétvégén pedig, ahogy adódik random, valamikor vagyok szombaton, valamikor vasárnap. Valamikor minden két nap, valamikor egyik se. De hétköznap 4-től megtaláltok a Facebookon. Leírásban minden hasznos információ ott van. Köszönöm, hogy itt voltatok. Ne felejtsetek a nyereményjátékot a Vácsárnál. Remélem, hogy olyan ember kezébe kerül majd a füles, illetve a billentyűzet, aki meg tényleg szüksége van rá. Na, lehetek jók, találkozunk legközelebb. Szevasztok! Still